a szépben. Az a legszebb, ami leírhatatlan. A vallomásban az, ami kimondhatatlan. Csókban a búcsúzás, vagy nyíló szerelem. Egyetlen csillagban a végtelen. Levélhullásban erdők bánata. Bujócskás völgy ölében a haza. Vetésben a remény, moccanás a magban. Kotta sorokban rabul ejtett dallam. Két összekulcsolt kézben az ima. Remek művekben a harmónia. Részekben álma az egésznek. És mindenben a lényeg, a rejtőzködő. Ami sosem látszik. De a lélekhez szelidült anyagban tündöklőn ott sugárzik. Egy lélek állt az Isten közelében, és az örök napsugárban reszketett, és fázva félt, mert érezte, hogy vonza már a föld. És keserűn kelt ajkán a miért, mikor az Isten intett neki. Készülj, valaki ott len, meg akar születni. Neked szőtték-e színes porhüveit, pici kezeket, pici lábakat. És most minden hiába, le kell szállanod. Öröktől fogva te vagy kiszemelve, hogy a testet betöltsd, mint bor a kelyhet, ámpolnát a láng. Menj, és ne kérdezz. Ennek meg kell lenni. És a lélek szólt, én nem akarok menni. Én boldog vagyok veled, Istenem. Mit vétettem, hogy egedből kivetsz? Mit vétettem, hogy le kell szállanom, és elhagynom búsan és reménytelen az angyalokat, testvéreimet? Mit vétettem, hogy le kell szállanom, és felöltenem egy ötrő Nessos inget, a meghasonlás örök köntösét, a nekem szabott hitvány rongyruhát? Ki bor vagyok, a végtelennek vére, s láng, mely üveg alól is égig ér. Mit vétettem, hogy bezársz engemet kehelybe, mely megrosdásodik, s ámpolnába, mely romlandó cserép? És az Isten szólt szigorún. Elég! A törvény ellen nincsen lázadás. Ha milliók mentek panasztalan, talán te légy kivétel. Mint fiókát az atyamadár kivetlek, tanulj meg jobban repülni, s jobban becsülni az örök fészket. Az ige alatt meggörnyedt a lélek, szomorún indult a kapu felé, de onnan visszafordult. Úram, egy vágyam, egy utolsó volna még. Egy angyalt, egy testvérlelket hagytam itt. Szerettük egymást véghetetlenül, tisztán, ahogy csak a mennyben lehet. Szeretném viszont látni oda lenn, ha csak egy percre, ha csak mindegy álmot. És szólt az Úr, menj, és keresd. Lehet, hogy megtalálod. Nem volt nálam csúnyább gyerek Rácpác Egresen. Azaz, hogy mit is beszélek. Hetet hét országon nem akadt nálam csúnyább gyerek. A lábam gacsos volt, a hasam hordóhas, az orrom ocsmonda. Egyik szemem jobbra nézett, másik szemem balra nézett. Hívtak emiatt. Kancsolnak, bandzsolnak, sandának, bandzsának, kancsinak, bandzsinak, árokban nézőnek. Tyúk mellem volt. Sóta voltam. Fülem, mint az elefánté, harcsaszám volt, pukliskarom, a termetem gírbegúrba.
Hát én csúnya voltam. Tehát még annál is csúnyább. Úgy szégyenkeztem emiatt, ahogy még senki rácpálc egresen. És ford bennem a méreg, emésztett a dű, hogy miért vagyok én ilyen csúnya. Kiért? Miért? Ki végre? Mi végre? Két zenész lakott a szomszédomban Rácpálcegresen. Jobbról Rácegresi, balról Pálcegresi. Rácegresi tudott furuljázni, Pálcegresi nem. Rácegresi azt mondta nekem. Csúnya vagy, de azért rád is süt a nap. Ha egyszer jó szíved lesz, el is felejted, hogy csúnya vagy, és meg is szépülsz tőle. Hát csak úgy én nem akartam jó lenni. Én szép akartam lenni. Mérgelődtem, acsarkodtam, kardoskodtam, epéskedtem. Pálcegresi meg azt mondta nekem, de hát te olyan ronda vagy, hogy nem lehet rád nézni. Hát téged elvarázsoltak. Az a hétfejű szörny varázsolt el biztos. Aki itt lakik Csodaországban, az kellene megölnöd. Amikor olyan csodálatosan énekel, mondtam neki. Ja, álnok ének az, így csalja törbe az áldozatait. Az a hétfejű szörny, vagy hétfejű sárkány itt lakott hozzánk közel, esténként gyönyörűen énekelt. Hét szólamban. Mindegyik szájával egy szólamot. Ő varázsolt el engem. Ő miatta lettem ilyen rút. Na, elhatároztam, hogy megölöm. Ez az egyetlen lehetőség, helyesett Pálcegresi, aki annyira nem tudott furuljázni, hogy már nem is akart. A furujája is tömör aranyból volt, lyuk se volt rajta. Ettől a perctől kezdve minden nap edzettem, hogy legyőzzem a hétfejű szörnyet. Hétfőn farkas tejet ittam, kedden karta hadakoztam, szerdán láncsát szórtam, csütörtökön baloskával, pénteken péklapáttal, szombaton szabjával, vasárnap vassal, vérrel, vencsellővel. Megöllek, gonosz szörny. Megöllek, elvarázslom, robogtattam a fogaim közt. Talpaim alatt rídogáltak a füvek, csak mentem. Dím, döm, mit nekem füvek? Fejem fölött recsegtek, sírdogáltak a fák, csak mentem, zígy, zúgy, mit nekem fák? Az ég sóhajtozott, a föld nyöszörgött, csak mentem, bím, bum. Mit nekem ég, mit nekem föld? Hajnal tájt értem csoda országba, még alig-alig pirkadt, de rátaláltam a hétfejűre. Ott aludt egy eukaliptuszfa alatt, be volt hunyva mind a 14 szeme. Nosza, neki estem. Sutty! Vágtam az első fejét. Mintha egy húr pattant volna el. Föltől a holdig érő, megzengett a világ, fölédered. Persze, és rám bámult 12 szemére, de nem kivejtem. Sutty! Levágtam a másodikat is. Illatok szabadultak el ekkor. Orgona, kikerics, nárcisz illat, felém nyúlt, meg akart fogni, de nem hagyta magam, dolgoztam keményen, karddal, láncsával, szabjával, péklapáttal, baloskával, vassal, vérrel, vencsellővel, leült a harmadik is. Aranyfonatok libbentek, stüntek el a fák közt, a negyedik is. Felcsilingeltek, s elhaltak szánhúzó lovak téli csengetyűi, az ötödik is. Források, csermelyek bugyogtak fel egy pillanatra. A hatodikat agyon féltette, húzta. Óvta, de nem menekül, levágtam azt is. Harang szólalt meg ekkor. Sok békességes harang, egyre halkabban. De akkor jaj, elkapott. Szorosan magához ölelt, mozdulni se tudtam. A fejem épp a mellére szorult, hallottam a szívdobbanásait, kop-kop, dobogott a szíve, és azt kérdezte tőlem, mit vétettem én neked, emberfia? Megölhetsz, mondtam neki. Összeroppantasz, de akkor is jól tettem, amit tettem, mert ilyen csúnyává varázsoltál, én vagyok a legcsúnyább ember a földön.
Fölnéztem, és megláttam a szemét. Fény lett a szeme, mint egy szép távoli csillag. Megláttam az arcát. Föld barna nyugalma, templomok békéje, májusi tavak szépsége, ilyen volt az arca. Te bolond. Te bolond. Mondta kedvesen. Megcsukod jobbról, megcsukod balról, megcirókatott. Ez nem öl meg engem. Ez nem bánt engem. Ez nem varázsolt el engem. Ez szeret engem. És már sírtam is, hogy te úristenet, hat fejét levágtam. Fölnéztem. És a szemetükrében megláttam magam. A lábam egyenes volt, a derekam karcsú. A fejem hosszúkás. Nem voltam se lapátfülű, se harcsaszájú, se tyúkmellű. Térdre estem előtte. Nem érdemlem én ezt meg. Változtass vissza rútán, hiszen hat fejedet levágtam, ha visszaragaszhatnám. De rázta a fejét, hogy nem lehet. Mosolygott. És akkor kelt fel a nap, rásütött, és én akkor értettem meg, hogy hiszen a világ legjóságosabb tündérét akartam megölni. Balga ésszel hat fejét levágtam. Mi lesz, ha ez az egy is elvész? Térdre estem előtte. Engedd meg, hogy a testőröd legyek. Engedd meg, hogy őrizzelek. Bólintott. És soha többé nem mentem vissza Rácpácegresre. Ott maradtam tündért vigyázni. Őzzöm őt ma is. Karddal, láncsával, szabjával, péklapáttal, baloskával, vassal, vérrel, vencsellővel. Ne is próbáljatok hát rossz szándékkal közeledni hozzá. Nem engedhetem bántani. Mert egyszer egy bolond hat fejét levágta. Erre az egyre vigyázzunk hát mindannyian. Karddal, láncsával, szabjával, péklapáttal, baloskával, vassal, vérrel, vencselővel. És szeretettel. Volt egyszer egy ember, aki az ő háza udvarán oszlopot épített az ő istenének. De az oszlopot nem márványból faragta, nem kőből építette, hanem ezer meg ezer csillámló homokszemcséből, és a homokszemcséket köddel kötötte össze. Az emberek, akik arra járván látták, nevettek rajta, és azt mondták, jaj, bolond! De az oszlop csak épült. Egyre épült. Mert az ember hittel a szívében építette az ő istenének. És amikor az oszlop készen állott, az emberek még mindig nevettek rajta, és azt mondták, jaj, majd a legelső szél összedönti. És jött az első szél, és nem döntötte össze. És jött a második szél, és az sem döntötte össze. És akárhány szél jött, egyik sem döntötte össze, hanem mindegyik szépen kikerülte az oszlopot, amely hittel épült. És az emberek, mikor ezt látták, berohantak egy napon az udvarára, és ledöntötték az ő oszlopát.
és az ember nem szitkozódott, és nem sírt, hanem kiment megint az ő udvarára, és hittel a szívében kezdett új oszlopot építeni az ő istenének. De az oszlopot most sem faragta márványból, sem nem építette kőből, hanem sok-sok apró homokszemcséből. És a homokszemeket köddel kötötte össze. Lesznek, akik majd kinevetnek. De ti ne hallgassatok azokra. Olyanok ők, mint a cserepes urasági kastély gyermekei. Nevetik a durva orrú parasztot, aki trágyás szekerén elindul, hogy kenyérré kovászolja a földet. És lesznek olyanok, akik majd elszörnyűködvén ilyesféléket mondanak egymásnak. Miket össze nem fecseg ez az ember, hisz ez bolond. Zárjuk el hamar. Lázas hitét lehűti majd a magánosság. Erre pedig csak azt mondhatom, hogy az én akarásom nem bolondság, hanem tövik kalászos táblája a ti bennetek még csak csírázó búza szemeknek. Az én hitem a földnek melegsége, s miként a föld szétosztja melegét gyenge füveknek, rengeteg erdőknek egyaránt. Az én hitemet is úgy osztom szét közöttetek. Ti mégse hallgassatok a szörnyűködőkre, és megnevesétek őket. Mindannyian, és egyformán a testvéreim vagytok. Az öcséméknél gyermek született. Nem nagy dolog, hisz minden percben új két gyermek jön világra. Szünetet nem tart az élet. Új emberrabok villannak fel pár percre, s tova mennek, titokká válva a nagy végtelennek. Anyám málhákkal Pestre utazott, és véges végig dicsekedte a búsvonatot, hordárok, utasok megtudták a nagy hírt. A fekete vonat vidám lett, virágot pazarló. Virágos lett a tüskés őszi tarló. Megint egy jogcím. Piros ünnepet csempészni a naptárba. Zuhogós, zenés gátat. Hogy csöppet szűnne meg a néma nagy, halálos unalom folyón a csend. Beszólni rózsavízzel. Legendával, frissítő élet ízzel. Megint egy jogcím. Angyal szárnyat suhogni vélni át az éjszakán, és tudni vélni, hogy e kis lakat, e kis ember szívrejti, elveszett paradicsomunk, évről évre ritkább álmokban vissza-vissza sejtett titkát. Megint egy jogcím, hogy az asszonyok becsapjanak bennünket. Süssenek kakasteljes kalácsot, hogy homok ne ropogjon, mint máskor fogaink között. És elbűvölten fölnevessünk. Megint higgyünk, reméljünk és szeressünk. Megint egy jogcím. Friss gyermekszemek előtt karácsonyfákat gyújtani. Magunknak. Szégyen nélkül új, remek, élő játékbabával játszani, az élet buttyant forrásához ülni, örülni és a halálra fütyülni. És megint egy várva várt jogcím, hogy én, akár a napkeleti mágusok, ott hagyjam a magánykopár hegyén lévő csillagvizsgáló tornyomat, s elinduljak ártatlan gyermekszemben Krisztust keresni, földi Betlehemben letérdepelni és szólni. Kis virág,
Megint üzent az Úr, hogy jók legyünk. Bocsáss meg, hogy mást, mint Kálváriát nem tudunk neked adni. Emberek vagyunk, lásd. Hordozói a keresztnek. Állj sorba. És keresztedet szeresd meg. Vonatra szálltam, és a harmad osztályon horkolt végignyúlva bölcsen egy munkás. Álltam, mert nem volt helyem. És töprengve néztem, költsem föl, ne költsem. Mosolyt virágzik, jót álmodhatik. Nem tudja, hogy ruhája inge foltos. Hogy mennyi bársony sejmet tartogat a pénzeseknek milliónyi boltos. Hogy mint az élet olyan a vonat. Minden percben történhet karambol. Hogy árvíz készül. Könny és vér özön. S a föld felett ködarcú rém barangol. Hogy mint az élet olyan a vonat. Van első osztály kényes gazdagoknak, van másodosztály, kik csak most gazdagodnak, és van harmadosztály nincs telen rajoknak. Hogy vannak fehér, vörös börtönök, új édent, fajt, hazát, osztályt hazudnak szadizmussal. Nincs Krisztusuk. S ha van, nincs Isten arca az ő Krisztusuknak. Ő mindezt nem tudja. Álmodik. Mosolyt virágzik. Költsem föl. Ne költsem. Jobb lesz talán, ha mindig így marad. A mag maradjon mindig a gyümölcsben, a magban megmaradjon a csíra. A pille puhán álmodjon a bábban. Időméhében ifjúság, tavasz, anyaság meg a szerelmi lázban. Madárt, tojás, rügyet, rög, rejtsen el a hang, ne ébredjen fel a harangból, mert élni, tudni és szenvedni egy. És a föld felett ködarcú rém barangol. És mégse, jöjj, szent borzalom, csírázás, rügyzés, anyák égi fénye. A szenvedésnek életarca van, és az élet az Isten hőskölteménye. És hozzáléptem irgalmatlanul, mint anyánkhoz a teremtő okosság, kiben szunnyadtunk öntudatlanul. Ébredj, tudj, szenvedj, legyen világosság.